Na, sziasztok! Itt a Rolly Gaming, és mostan elhoztam nektek a Midnight Squid Game-et. Ezt fogjuk játszani. Akkor kezdjük. Idáig jó kis játék. Hát játszunk egyedül. Annyi ad van, hogy az lehetetlen. Na, el is indult. Mennyit kell várni? Na. Szóval én egy ilyen őr leszek? Vajon? Nem tudjuk. Furcsa dolgok mennek a rádióba. Nem sokkal gondolom, ott leszek a dolgozó helyemen. Na, meg is érkeztem. Ja, és most már akkor én mozgok. Jól van. Hát, de nem ilyen a Squid Game. Na mindegy. Na, hello. Milyen szép hely. Ez valamilyen pizzázó, vagy mi lehet az? Na mindegy. Na jó van. Akkor hello. Találkozunk. Biztos, ki tudja. Na mindegy, akkor... Oké. Na. Elkezdődött a munkanapom. Ez is megvan. Még egy megvan. Már csak 2. Na. Jól van. Ez megvan. Mostan vajon várni kell? Ó, valaki jött. Vajon ki az? Na. Jó napot kívánok!
Melyiket? Oké. Ja. Na jól van. Na jól van. Akkor itt a pénz. Ezt megfogom. Berakom a kasszába. És akkor, ja most. Na, akkor megfogjuk ezt a török méz. Hát ezt a cuccot. A cucli-mucli, nem mindegy. Csak kapjunk pénzt, az a lényeg. Jön esze? Jól van. Milyen lúzer? Nem vagyok lúzer. Na gyere vissza. Na jó van, most megúsztad. Szégyen. Itten az emberek annyira őrültek sokszor. Na mindegy. Készó. Hogy kerül ide készó? Ja, franc. Bocsánat a üzenetért. Hello. I'm the one asking. Aha. Why are you paying? Ez azért igaz. Hát most hogy kerülsz ide? Micsoda? Ingyen? Igen. Pomp. Csak ennyi. Igen, felhívjuk a frontment, persze, aztán kidobjuk. Viszlát. Hát, mi a? Összeesett. Azért, ennyi. Nem ám leesik a cukrod még egyszer. Bolond. Hát, Pitpanya keze este nem annyira csöndes. Még egy ember. Na, vajon ki az? Jó estét. Ne, csak korán ne. Sztárhanikon. Jó, ne, nyugi. Hát igen. Nyugodj le. Nem kell hívnod senkit. Nyugodjál meg. Na, adjad a pénzt inkább. Köszönöm. Itt a pénz. Bele is rakjuk. És ennyi. Na, most csinálom megint a törökmézt. Törökméznek hívják? Nem tudom. Én úgy hívom. Oké. És tessék. Miért? Milyen menedzser? Nem fog semmilyen menedzser. Nyugodjon meg. És menjen el. Jól van, viszlát. Menjen csak, úgy. Még egy üzenet. Jaj, úristen. Jaj, nem, most mi legyen? Hát igen, tűnjenek el, Isten. Uram, atyám. Ó, ez micsoda? Ó, spray. Nesze neked, nesze. Itt van még egy, nesze. 2 a 7-ből, még egy. Nesze.
Így. Mindegyiket. Lesz-e? 4 a 7-ből, 5 a 7-ből, 6 a 7-ből, és 7/7. Jó van, minden megvan. Na jó, hát én visszamegyek addig. Hát ez meg ki? Jöjjön be! Ahó! Jöjjön be! Nekem kell oda menni. Hát jó. Készok! Ez egy készok! Készok, hello! Gazdag lettél, készok! Oké. Jó van, akkor csináljuk meg. Ennyi reklám. Jó van, ez megvan. Oké. Tessék. Még kapsz. Jól van. Itt a törökmész. Még. Jól van. Rakjuk azt jól bele. Belerakjuk a dobozba. És adjuk. Mennyit kell amúgy adni neki? Nem is néztem. Akkor még egyet kell adni neki. Na, csináld. Oké. Most belerakjuk dobozba és adjuk is. Szívesen. Mi? Úristen! Most mi legyen? Most mi legyen? Ezt. Yep, you're banned. Have a good night. Most mi legyen? Úristen. Most mi? Gyerünk. Gyerünk! Olcsad el a tüzet! Olcsad a tüzet, és... Na. The fire has been extinguished. Fire suppression system Hú. deactivated. Na, jól van. Megint jött valaki. Jó estét! Persze. Oké. Na. Végre. Nem tudom, mi történt. Na, jól van. Biztos, hogy nem túlélünk mindent. Biztos, hogy túlélünk mindent. Na, becsukni nem lehet? Maga utána ajtót? Azért na.
Na, jött megint valaki. Ki az? Mi a franc? Hello. Micsoda? Play these games before. Hát én nem ismerem azt ott. Oké. Ugye tényleg először a pénz. Oké. Ez megvan. Bolond reklám. Úgy mi? Na. Oké. Na, mob the floors. Oké. Hol van? Ja, itt van. Oké, ez megvan. Itt van ez. Ez micsoda? Ez víz, vagy micsoda? Jól van, megvan még egy. Közben ezt is. Még egy. Oké. Meg még itt egy. Oké. Na. Valaki jött. Pont most. Előbb csuktam be az ajtót. Na. Ki az? Tehát az úgy átfolyt az ajtón. Na mindegy. Rendőr. Hogy kerül ide egy rendőr? Oké. Hát igen, amúgy volt valami. Itt volt egy ilyen bolond ember, vagy micsoda. Úton. Szóval jó. Valaki meg hát majdnem bele is ment. Szóval jó. Na jó, nyugodtan nézzenek körül, hát ha elkapják. Na, oké. Jól van, ez megvan mostan. Itt van ez. Jól van. Szépen megsütjük. Berakjuk dobozba. És tessék. Szívesen. Még egy üzenet. Bocsánat. Jól van, minden okés lesz, nyugi. Most miért tartottam meg? Na. Jó van, akkor ez így most megvan. Micsoda? Tehát még itt van egy. Jó van. Na, akkor itt van ez. Na, mi van ez? Mi a franc? Ez meg hogy kerül ide? Molly molly.
I'm pro. De hogy I'm pro. I'm pro. Hát igen. 150. Az nem érdekel, hogy kinek adod. Igen, még mindig 150. De hogy nem. You will regret this. Egyáltalán nem fogom. És még be is csuk. És elesik. Ahogy mennyi, csak mennyi. Ennyi. Viszlát. Bolondok. Mi van? Nem is kell. Jó van. Bolondok. Nagyon sok bolond van itt máma. Na, jó estét. Hello. Mi az a probléma? WC koszos. Biztos, hogy nem koszos. Nem hiszem. Na mindegy. Hát jó van, akkor megtisztítom. Jó, itt hátul van. Jó van, ez megvan. Close. És akkor addig megyek is. Viszlát addig. Jó van. Hát ide én se jönnék WC-re, mit nem mondja. Még egy. Nyilván ezt így gyorsan megcsináljuk. Még ezt is. Most már csak egyetlen. Isten. A franc. Hát menj már innen. Mi van ezzel? Igen. Mindenki teliasztasz. Menjél már innen. Mi ez? Valami hajléktalan? Vagy mi ez? Ja, nem, gazdag. Evil rich guy. Bolondok. Na mindegy. És put a cleaning. Jó van, akkor vissza kell rakni mindent most már. Minden tiszta. Mi történik kint? Ahó. Igen, ezt kérdezem, mi volt az? Túlist. Ne! Ez bolond. Igen. Szörnyeteg. Úristen, mit csinált? Bolond. Még hogy én kapok valami ízét. Micsoda? Na, én nem fogok meghalni. Run into the shop. Call frontman. Jó, gyorsan frontman. Hívjuk a frontmant. Ha már hívjuk is. Bújjunk ide. Itt van egy bolond, itt nem tudom hol. Itten a utcán bolond van. Valaki vigye el már. Hajléktalant. Mi van most meg izé? 911. Ez hogyan? Hát igen, nagyon nagy és nagyon buta. Ha jönnek azért őrök érte. Az jó. The power went out. You need to fix it really fast. Ne,
Gyorsan. Menjünk gyors. Gyerünk, csináld. Aztán menj vissza. Csináld. Jó, le van. Aha. Hát az igaz, nincs itten sem erre. Mindegy, gyors. No, itt vagyok a pizzériában, szerintem az úgy elég. De így nem látunk semmit. Tehát jöjjünk ide. Így itt. Így elbújni. Így. Jó. Itt elbújtunk. Itt. Biztos nem kap el minket. 5, 4, 3, 2, 1. Ennyi? Csoda, vége is. Hát, nem volt annyira hosszú, de nekem tetszett. Jó van. Hát akkor, hogyha tetszett, akkor lájkoljatok, iratkozzatok fel. Ez minden, remélem tetszett. Na jó van. Akkor hello!